egy ilyen sporteseménynek, amely ugye a katasztrófa védelem országos teljes személyi állományát gyakorlatilag áthatja, átszövi, mind lélekben, mind pedig fizikailag testben. Ez nagyon fontos kihívás jelent, és egy nagyon-nagyon fontos üzenete van. Mégpedig az, hogy érezzük magunkat jól. Ezzel a felhívással nyitotta a sportnapot Balázs Gábor, a Tolna megyei katasztrófa védelmi igazgatóság vezetője. Hozzátette, örül, hogy az országos strandfoci, asztali tenisz és íjász bajnokság után atlétikai versenynek is otthont adhat Tolna megye. 19 megye és Budapest fővárosról érkeztek csapatok, valamint még a katasztrófavédelmi oktatási központ és a gazdasági ellátó központ is képviselteti magát. Tehát 22 csapat, 245 versenyzője méri össze egy fizikai, szellemi tudását. Többek között súlylökésben is indulhattak az ország legsportosabb tűzoltói a Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság által rendezett atlétikai versenyen. A megmérettetésre eddig minden évben Somogy megyében került sor, ám ez alkalommal Szekszárd látta vendégül a sportolókat. Turcsán Tamás, a Tolna megyei katasztrófa védelmi igazgatóság csapatának vezetője elmondta, 400 és 1500 méteres futásban áll rajthoz, ahol a legjobbat próbálja magából kihozni. Bízik a csapat a sikeres szereplésében, és érmeket vár a kollégáitól is. A csapatunk most elég népes, szerintem idén jöttünk össze legtöbben rá. Pontosan nem tudom, hogy hányan jöttünk, de idén vagyunk a legtöbben, az biztos. A hangulat az egész jó. Összejött mindenki, jó a színvonal is. Szerintem egy jó verseny lesz. Nacho Emese úgy nyilatkozott. Ez a második atlétikai verseny, amin részt vesz, tavaly Kaposváron állt először rajthoz. Reményei szerint 400 méteres futásban a legjobbak közé is bekerülhet. Úgy tudom, hogy minden versenyszámban képviselteti magát az igazgatóság. Vannak olyan kollégáim, akik első-második helyen szoktak végezni, úgyhogy szerintem ez nagyjából most is így lesz. A legjobban teljesítő versenyzők pontokkal gazdagodnak, melyekből az évvégi összesítés után rangsort állítanak fel. Az értékes díjakból sportszereket és egyéb eszközöket lehet vásárolni.